Jó, reggel, Vietnám, üdv a csatornán, Kiperi jelentkezik a következő csodálatos SnowRunner részele, és innen üdvözlöm Bunni Avaramat és mindenkit, aki arra biztatott, hogy ne hagyjam abba a SnowRunner-t, hanem csináljuk már a részeket, mert ezért ez se egy olyan utolsó játék. Egyébként nagyon, az a nagyon furcsa, hogyha egy szimultán játszok két játékot, ugye kezelőszervekbe kezdek mindig belebanyolódni, meg így az irányításba, és az egy kicsit olyan frusztráló, de hát azért... És várjuk neki gyerekek, és na, arra gondoltunk, hogy... hogy kellene egyébként javítani a járműveket, meg kellene nézni, hogy nincs-e valami olyan, amit föl tudnék használni. Ez nem, Itt a snookert kellene például erre fölrakni, de nem tudom, 15-ösön lehet unlockolni. Jaj, de várjál, ezt viszont meg kellene rávenni. Mivel ugye mindig az volt a praj, hogy elakadunk a vízbe. Jó, frame addons nem kell rá, és meg akarom nézni az összes járművet, hogy mi az, amit ki unlockoltunk. Várjátok a izébe az előző járműnél, ennél. A diffizár az nincs. De van. 3800, nincs elég pénzünk, figyeljetek. Úgyse akarom használni ezeket a járműveket, hogy jelentem őket. El tudom adni őket. De miért nem tudom eladni őket? Nem tudom eladni a DLC-s járműveket? De el tudom adni, csak... jó, eladom őket. Figyeljetek, lesz belőle egy csomó pénzem. Mondtátok, hogy nyugodtan adjam el, legalább lesz belőle a pénzem. Jó, jó, oké, rendben, megtörtént az esemény. Akkor annyi, hogy erre kellene venni ugye a diffizárat. Oké. Rendben. Más ugye nincsen, amit tudnék rá venni. Fel kellene fejleszteni a járműveket, én arra gondoltam. Írtátok, hogy ne csak felfedezzek, hanem akkor küldetéseket is csinálják meg minden csuda jó dolgot. Igen, a másik járművet is amit fogok használni. Ezt nem fogom használni, de egyelőre figyeljetek, ezt is eladjam a francba. Flestar. Tristar. Igen, az nekünk. Figyeljetek, ezt föl kéne vennem, és akkor itt tudom a storage-ből eladni, ugye? Azt szereljük. 41. Már is van 187 ezerem. Hogy örülök az ember. De, ja, tudnék venni járművet is, de most egyelőre nem az lesz a dolog, hanem már nézzük meg ezt is, hogy tudok-e rajta valamit fejleszteni. Engine. Jé, tudom forgatni. Bazze! Ezt nem is tudtam, hogy itt tudom forgatni. De jó, hát nagyon örülnek a képer, bazze. Na nézzük, hogy mi van. Gearbox nincs, suspension, figyeljetek, ezt a Rise-edet kellene erőltetnem rá, mert az lehet, hogy jó lenne, Alaska North Amerikában lehet megtalálni, mert akkor ugye fel tudnám rakni a szem. Ez mi? Van nekem? Yeah. Nem. Ő fönn van? Ő van fönn? Nem, a lószor van ő fönn, vagy ő van fönn? De ő van fönn. Mert hogyha a Rise-edet raknám, csak az a baj, hogy 11-es szint kell neki, azt a betyár. Úgyhogy ezt fölfeleszteni, az nem lenne olyan egyszerű. Ha figyeljetek, lehet, hogy elkezdek egyébként küldetésezni akkor. Küldetésezni. Ez na ennyire így működik, hogy ilyen nagy szintek kellenek hozzá? Mert itt nézd meg 11-es szintű, 11-es, 14-es, úristen. Azt hittem, hogy csak az kell hozzá, hogy ugye Rise-ed legyen. Mert a izéné, ugye a másik Verdánál... Textor... Customize... Gumik... Ugye az kellett, hogy emeltve legyen. Várja, mi a szar? Most használom ezt, és van nekünk ilyen traktorkerekünk? Miért nem ezt használom? Ezt... Szerintem vágom. Ez is hetes szinten elérhető, ezt miért nem ezt használom? Vegyük már meg bor. Nem, én ezt nem vettem meg, én nem emlékeztem, ezt megvettem. Na tényleg nem értek semmit már. Jó, akkor ez eléggé fullos ez a felszabadító utó. Akkor hiába is csinálnám azt, ugye... Nagyon szomorú vagyok. Hogy hiába is csinálnám azt, hogy én megtalálom a különböző alkatrészeket, de nem tudnám meg fölrakni rá, ugye?
Sőt, erre nem is kell, a Rise nem is kellene hozzá. Ó, hát ez nem valami jó. Mikor szívás, akkor ez elég szívás nekem. Ó, hogy a rohadt életbe! Na, még egy dolgot meg akartam nézni, menjünk globál mapra, és menjünk át Ruskikhoz, és mondtátok, hogy nézzem meg a ruszki elméleket, na, vannak ott érdekes dolgok, úgyhogy valahogy át is kell, hogy kell átmennem? Így, jó. Átmegyek a garázsba, és nézzük, és akkor hozzok át, most van is a pénzünk, ha úgy van, akkor hozzak át ruszki járműveket. Ugye most nincsenek leragva, vagy berakva storage-be nekem járművek, de nem is akarok itten közlekedgetni, hanem azt akarom, hogy megnézzük, hogy nincs egy valami epic jó jármű, amit ugye jól tudnék használni. Mert most ugye itt ezeket a store-os járműveket is el tudom érni. Ajjajjajjaj. Kolob. Ez elég durván néz ki, gyerekek. Ez hasonló, itt van az MTZ, új, ezt nem töröltem, azt lehet, hogy nem tesz jót neki. Azov, 42-20. Aha, de várjál, azt ugye valamelyiket nem is érem el. Úgycsak úgy, hogyha explore, hogyha felfedezem. Ez ugye izgalmas lesz. Ja, az meg már nem így van. Oké. Okay. Itt volt egy, amelyik nekem nagyon bejövősnek tűnik. Ez. Ez kapcsolható diffizár, kapcsolható összkerék meghajtás. Ez nekem tetszik. Nézzük meg. Jöcsém. Hallod, ez nem hiszem, hogy nem lehet rossz, vagy jó. Ha, és ott van, hogy tudom felfedezni a különböző motorokat hozzá. Arra vagyok kíváncsi, hogy ezek is így le vannak-e. Aha, Wisconsin, North Amerikába. Yukon. Hol tudok hozzá dolgokat szerezni, ugye? Tires. Nem sok fajta tire van. De hát alapban is már ilyennel van, azt a betje. Alapban izével van, ilyen mados, sárossal. Winch. Ez egyébként ez megvan. Snow. Föl. Melyik van az? Gyárilag nincs is. Aha, ezt akkor meg tudnám rá venni. Az jó lenne. Meg addons is, ez gyerekek, ezt meg kell vennem, azt érzem, hogy ez kell nekem. Jó, megvesszük, gyerekek. Megvettük. Oké. Okay. És nem itt fogom használni, hanem el fogunk menni globál mapon. Michigan legelső mapra, Black Riverre. És akkor bemegyünk garázsba, és akkor lepakoljuk itt. Ugye ezt így jól csinálom, remélem, hogy mindenki így gondolja, hogy ez így kell. Nem tudom, hogy annyira meg vagyok illetődve, mert még nem ismerem annyira a játékot, de én úgy érzem, hogy 8x8-as vadállatgép, azzal csak jót. Mindig a store-on van alapban, csak ezzel jót tudok magamnak csinálni. Lerakjuk, oké. Okay. Ugye, leraktuk. Jó, és akkor most, amit tudunk, azt vegyük meg rá, nem? Motort nem tudunk, gearboxot nem tudunk, és mi az, hogy aktív felfüggesztés? Tire az nagyon jó van rajt szerintem. Ez annyi, hogy rendes úton szar. Úgyhogy annyi. Nincs. Wifi van, a snookert akartuk megvenni, hogy... De már alapban nincs rajta semmi, ja. A szívást, az fölülről végez, amennyire lehet. Oké, okay, gyerekek. Mi a f... What? What? Ő csak izéni tud? Nem mondod? Nem, ne, ő csak egy nyerges? Jó, nem baj. Ő csak egy nyerges!
Jó, akkor jól megcsináltam mi. De figyelj, azért gondolom nem szarnyerges. Jaj, a Creeper már megint mit csinálta? Na mindegy gyerekek, annyit kell csinálni, hogy pörgedünk az időbe reggelig, és figyelj meg, kitalálta a Creeper, hogy mit fog csinálni. Neki állunk, figyelj, nyergessel is tudok én dolgozni. Gondolom nem lehet az annyira szar nyergesként. Egyébként meg kellene próbálni, mit tud, és a mit tud dolog, arra pontosan jó az, hogyha megcsinálom ezt a küldetést, hogy ezt kialásztam innen a francból, nem? És ez melyik küldetés? Ez valami ez a start tracking. Igen, az a küldetés, innen kell elvinnem oda. Jó, gyerekek, figyeljetek. Adjunk neki, adjunk neki. Közkerék. Lógép gírbe tud érni. Difizni. Szerintem ez a motor teljesítménye lesz a legnagyobb probléma. Azt a betyáról is teltek a gyerekek. Hát egyébként ez, én úgy érzem, hogy azért ez... De meg micsoda füstöt csak? De édes Isten. Gyerekek, hát a sebességünk az nem egy egetrengető. Meg ez a füst. Ja, remélem, hogy jó gépet vettem, gyerekek, biztos írjátok, hogy úristen, Keeper, ne. De mondjuk az a jó, hogy elvileg úgy van, hogy az összes pénzedet így vissza tudod kapni. Tehát, hogyha veszel egy gépet, akkor az nem fog csökkenni az értéke, hogyha nálad van, tehát ugyanannyira adod el. Szóval, hogy tudsz variálni a gépekkel. Jó, emlékszem, ezt írtátok. De legalább azt is megtanultuk, hogy kell áthozni. De kíváncsi vagyok, hogy ennek lesz-e akadály egyébként. Ott a vizes részem főleg, hát alapban is magas ez a jármű, meg még így a szélvédő aljától fogunk szívni. Összkerék. Összkerék egyelőtt 8 kerék, hallod? 8! Na itt kíváncsi leszek, hogy itt mit fogunk művelni. Nem nagyon akarok belemenni az éles árba, magamat ne szívassam. Mert úgy látom, hogy itt nem lesz probléma. Milyen jó kifényesedtek a gumik, jó piros, vagy ezek jó vizesek, pirosak. Csináljunk egy összkerék diffizár, figyelj lóba. És belemegyek direkt a sárba, hallod? Mondjuk nem kéne direkt bele, hanem a sárba, amúgy is fogok eleget szükni, mi? És ezt csak izét tud? Milyen csörlő rendszer van ott, hallod? Ott fönn, azért ez valami extrém. De hallod, ez úgy megy fölfele itt, mint a meg se csúszik. Nulla slipje van, mi? Oda nézzé. Az mekkora benne csember csak? Azt a rohadt életbe. Jó, nézzük, kilökjük. Megyünk egy... összkerékkel csak. Ja, hát úgy érzem egyébként ez a nagy probléma nem lesz. De nem arra megyek, mint amire mutatja, de egyébként tudjuk nagyjából az utat, úgyhogy szerencsénk van. Figyeljetek, megpróbáljuk ezt a küldetést megcsinálni. Szereztem egy ilyen... hát egy ilyen epic nagy gépet. Én azt hittem, hogy egyébként ez is tud valami flatet, vagy valamit felpakolni magára, de nem tudott. Figyeljetek, szerintem azért... kapásból nekiállok én félpótkocsikat kuzingálni ebben a játékban, nem tudom mennyire lesz ez nekem jó. Viszont ezek úgy eszik az üzemanyagot, mint az állat. Ilyen üzemanyag... mit tudom én, ilyen addon nem tudsz felrakni félpótkocsira, úgyhogy mellé tudsz rakni valamit, vagy nem tudom. Ezen olyan upgrade-et jó, most direkt. Nem tolattam vissza, hanem megnéztem, mi történik. Nincs bekapcsolva ugye a diffizár. Úgyhogy egy kicsit olyan kellemetlen tud lenni ez, de... figyelj, diffizár. Menjen be aztán. Igazából szerintem ez egy diffizárat bekapcsolva, mindenhol is. Csak jó, mert alapban ezek a fenyőmintes gumik vannak rajta, amik nem hiszem, hogy nagyon vissza fognak kérdezni. No. Viszont a súlya az nem lehet kicsi. Meg egyébként az első túlnyúlás az annyira nem jön be nekem. Az egy kicsit olyan... az a tipikus ugye a terepszög az vagy 10 fok, ahogy kevesebb. Lehet, hogy egy néhány helyen problémát okozhat meg, főleg, hogyha bele akarok majd belefúrodok a sárba. De nagyon jól néz ki, hogy a vincsek ott lógnak a hátulján. Hát gyerekek, ezzel csak kikapom azt a csapüzét. Csak kikapom azt. Mondjuk ezzel az erdőbe várják?
Szarom le, vannak fák. Milyen? Ó, oh, fák. Azt akartam mondani, milyen fák. De ez úgy megfogott minket. Azért van lökhárító, tapan. Jó, hát ez úgy látom, ez nem annyira akar kidőlni. Jó, nem nagyon pazaroljuk az üdvözlőket hülyeségekre. Hogy tudok itt elférni egyáltalán? Jézus Úristen, mi történik itt? Gyerekek, ennek neki megyek még egyszer ennek a küldetésnek. Hát figyeljetek, nem vagyok az a fajták, akik feladják. Visszatértem! Visszatértem testvérem, hogy megmentselek, várja. Így vagyok. Rinocérosszal. Előre rögtök, hogy bele fogok beleállni a sárba. Te Isten, várja, mi történt? Na. Azt a betyár. Jó, hát nincs olyan mély víz szerintem, hogy az, hogy elmerüljek benne. Ez nem érdekel gyerekek, hanem ilyen... Jó. Ne. Éppen. Jó, oké. Viszont nem nagyon lepődött meg azon, hogy a mederbe vagyunk. Oda nézzük az. Azt a betyár úgy is terült. Hallod, lehet, hogy azért... Nem szargéped választotta ki, mert gondoltam, hogy ez nem lehet rossz. Figyelj, 8 kereke van, az már nem lehet egy szarjármű. Oda nézzük, gyerek. Ezt a hízet meg kicsapom innen mindezt a fát. Mit kell nekünk itt ilyen fa? Na figyeljetek, ide szépen befordulunk. Úgy. Ugye. Ugye. Álljál. R. Mit R? 5. Reverse. Oké. Okay. Low. És így akkor bennmarad a rifizár, ugye? Nem csesszük el. Oké. Okay. Reverse. De nincs, az valószínűleg nem tud... Gyerekek, azért ezzel kicsit könnyebben mozgok itt a... Mi volt az? Az mi az? Üzemanyag? Vagy mi az? Mi van ott? Ezt nem is tudtam, hogy ott van valami. Na, várj, arra itt bemegyek, megnézem, hogy mi ez. Hallod, itt... Már azzal a Filsztárral itt be voltunk állva teljesen. Kíváncsi vagyok milyen. Úristen, azért egy kicsit meredek lehet ez a vizecske. Milyen betolatok inkább. Félek egy picit ám. Nem tudom mi az. Bele ne boruljak itt a vízbe. Ugye befordítom. Így gondoltam. Na mi volt ez? Mit csináltam? Mi történt? És ez mi volt? Ja, ide voltam meg előre, égbülye. Az az én... Nem az én jelen volt. Na mi volt ez, gyereke? Komolyan mondom, várjál. Ez mi a Channel and Bacons? Ne villogott, betudott kapcsolat, de jó. De ez mi? Nem tudok rá fogni, vagy valami. Mit tudok itt csinálni, gyerekek? Nem tudsz rá fogni. Ezt nem vágom, úgyhogy ez... Írjátok már, mi a szar ez? Miért volt jó, hogy ide... Ez mi csinál ez? Ó, hát akkor fölöslegesen pamasztam ide. Nem tudom, miért darab vas. Szerintem nem csinál semmit vele. Ugye itt alul írnám, hogy mit tudom én, C, hogyha tankolás, vagy ilyesmi. Meg a show task. De nekünk nem kell megnézni a taskot, mert tudom mindent. Olyan gyerekek, jó szorosban megfogjuk. Érdekes, hogy ezeket nem tudom használni, ezeket a winch pontokat. Na figyelj! Akkor gyere vele, barátom, gyere vele! Hát... Élve vagy halva? Hogy kell leszállítani ezt a gépet? Ne. Fú, becsém. Hát nem tudom, hogy ezt itt terveztem, de lehet, hogy nem. Élve vagy halva? Want it? Remélem, hogy így se fogadják. Ez semmi gond, gyerekek. Egyébként ez a gép, ez úgy látom, hogy nem szól. Csak az volt a baj, ugye? Gyerekek, ide fölmászok erre, bele fog akarni a idő, ha. Track. Egyébként azért másztam kicsit erre, hogy ne nagyon mélybe menjek bele.
Már hornoljunk egyet, hogy mivel? Madarak feszálltak. Húha! Az ott beleakadt, gondoltam. Várja! Mindjárt újra tervezés lesz. Egy hatos gombot. Igaz, mint kifig, de legalább könnyebben irányítunk. Ugye oldalra megvántam egy kicsit, amúgy is itt. Egyébként ez diffi nélkül is oda nézzetek. Kimászik a nagy sárból. Mindjárt megküzdjük el, meg erre aztán jobb lesz nekünk. Most ez, ja, ez lehet, hogy a fára között. Hallod, húzom azt a nagy röntgött, te Jézus Úristen. Na. Gyere! Hallod, az kellett nekem arra venni, csak akkor... Nem mondod, hogy most ezzel megszívtuk. Akadj ki! Akadj ki! Leszakítjuk az elejét a gépnek ma. Akadj ma ki, na. Azok a pici izék... Nyomj meg, oda nézem, mit húztam ott. Na! Nem hiszem, hogy nem akadt ki, komolyan. Nem hiszem, komolyan mondom. Már kezdem görülni a képről. Na, nem, hogy mindjárt izomban figyelj, nyomunk egy... Nyomunk egy... Ilyet. Meg egy rettenetest. Nem hiszed el, hallom, mi? Megőrülök ott. Megőrülök! Kezdődik az anyázás. Van egy ötletem. Már megint van egy ötletem, mindig így kezdődik. Van egy ötletem. Azt akarom, hogy... Ezt hogy tudom itt ilyenkor eloldani? Mert ilyenkor hiába nyomok erre, meg hiába kattintok ide is, akkor sem történik rossz. Így. Engedd már, na. Nem jó. Mindjárt viccit visszavegyünk, aztán rákötök a seggére. Remélem, de lehet. Nem lehet rákötni a seggére a... Mindenek, terrautó. Ne viccelj én már. Ó, te fiú. Oh, nem lehet rákötni a seggére. Jó, de miért nem? Nem hiszem, hogy nincsen neki ízei a segge. Jó, mehetek vissza teljesen. Jó, oké, mehetek vissza teljesen. Mehetek vissza teljesen. Mégiscsak bele fogok furulni, még ez a nagy géppel is a sárba. Na, menj innen el, hát mit? Itten megszivatod a keeper, bazzány. Tudom, hogy veszélyes víz. Muszáj átmennem ezen a vizen a végén. Na, mindjárt betiporlak, komolyan mondom. És akkor mehetek át ezen a vizen miattad. Gyere, akkor jó közel hozzám. Aztán megyünk erre, akkor testvérem az úrba. De már izé van. Már szív. Gyere. Jaj, te. Egyébként ez tényleg ilyen, érzem, hogy ilyen anyázás lesz. Viszont szerintem ez a gép, ez nem lett egy rossz választás. Ilyen mentőjármű, meg ezeket a küldetéseket, amiket lazán megcsinálom ezzel. Hát, mekkora izébe mentem, mekkora sárba vízbe mindenbe. Húzzuk rá magunkra tökéletesen. Ez valahogy ki kéne kecmeregni innen. Itt van egyébként, van egy út, van egy út. Figyeljetek, kérem, jelölnem magamnak egy útat. Aztán gyorsan akkor megcsináljuk ezt hosszan nyomom elvileg, oké? Okay. Figyeljetek, menjünk az úton. Így. Itt egész végig lefele megyek, szóval nem lesz nagy gond. Így. Jelenleg többet márkolok, hogy ne legyen itt problém. Azt mondja, hogy oda kell vinnem, ugye? Hát innen meg már nem hibázok. Úgyhogy menjünk. Ja, jó lenne nem fölborulni. Na. Kinyomom a... Rakok egy... Barálat sebességet. Na, nem sikerült. Kettes lifi. Hatos, innen már talán megindulunk. Oké, okay. viszem a trackot, jó van. Összkereket nem merem még egyelőre kikapcsolni, majd lefele kikapcsoljuk. Amikor itt még fölfele küzdjünk, akkor még ne. Oké, okay, automata 4-be megyünk, vagy 3-ba.
Automata 4-be, jó. Nyomja is neki, nyomja. Oké. Ez az gyerekek, csapjuk neki. Azért ez a gép, ez ilyen istenlába kategória szerintem, egyébként rettentő sokat teszik. És az a baj, nem tudok vele vinni semmilyen Antont. Amivel ugye üzemanyagot szállítok. Esetleg pautkocsi, bazzeg. Pautkocsi csatlakozója biztos van, na. Na figyelj, most egy még az összkereket is kikapcsolta. Szépen haladjunk. Lefele csak nem kell az összkerék. Hát jó, ez azért így baráti. Nem tudom, mennyire hibáztam rá, hogy jó ez. Én úgy gondolom, hogy egy fél pótkocsival is tök jó elboldogul ez, nem lesz ezzel semmi probléma, csak okosba kell vele közlekedni. Egyébként olyan jó, nem tudok kettőt venni egyfajta járműből? Mármint ugye szoktam csinálni azt régen, Spin Tires-ben, meg itt szokták-e azt csinálni, hogy kettő járművet összekapcsolsz és úgy mész. Tehát ilyen duóba, ilyen kettő géppel húzol egy pótkocsit. Mert ugye el tudod indítani a járművet, a hátsót, és akkor gyakorlatilag kettővel mész. Ugye mind a kettőnek megy a motorja, egyikkel vincseled a másikat. Az utolsó, vagy a második aznak húzza a pótot. Úgyhogy ez régen így működött, nem tudom, hogy most ez működne. Sőt, régen úgy volt az Spin Tires-ben, hogy át tudtad állítani, hogy nem a pull winch-et csinálja akkor, amikor be van kapcsolva a motor, hanem gyakorlatilag gázt tudsz adni a hátsó járművel. Úgyhogy kettő ilyennel azért így el lehetne. Jó, figyelj, úristen, 8-16 kerékkel azért így el lehetne küzdeni, nem? Na jó, összkerék kikapcsolás, üzemanyag spórolási. Ilyenkor ilyen 6 liter teszik, még a Chevy is eszik annyit gyerekek. Még a Chevy is eszik annyit. Azért ez a fajta terepkerekedek tök jó, hogy gyárilag az van rajta. Ja, én úgy érzem, hogy ez nem volt rossz, csak nagyon nem tudom, hogy én vagyok-e a hülye, vagy pedig tényleg nem lehet rárakni másfajta ilyen frémet hátuljára. Ez elég baj. Hogy lehet, hogy le kellett volna vennem róla, és akkor úgy előadtam. Nem, hát nem hogy működik ez. Meg ugye itt van kapásból még kettő ilyen járműszobmentési dolog. XP-t kellene rengeteget szereznem, hogy ugye unlockoljam a dolgokat. Viszont ez nagyon-nagyon adja el a gép. Víz van az úton? Na ne viccelj, csisaj! Még be se kapcsolva az összkerekedt a gép. Hát egyébként a végsebessége nem olyan nagyon erős neki. Szerencsétlennek. Az ilyen izének is jó lenne, egy Scout járműnek. Fölmész vele még a Sinai hegyre is, basszus. Tök jó, nagyon tetszik. Jó, akkor oda kell vinni. Átmegyek ilyen telekeknek csak. Ó, itt van mellettünk ilyen oszlop, érdekesen kezelő kamerát. Figyelj, én átmegyek ide, ne szórakozzál útnak, menjek ezzel. Ha mi vagyok én? Oda. Izében, automata összbe, baza. Jövje. Itt vannak ám idői pautok. Itt hagytam őket. Hova kell vinni? Oda kell vinni, jó. Oh yeah. Kokoyadé. Megvan az esemény. Jó. Oda nézzetek, kerestem 3000 pénzt. És akkor itt láttam benne, ott van egy jármű. Azt hogy kell kikaparnom onnan? Bemegyek érte, azt mindjárt ott is. Elvileg ott is fel tudom menni az ilyen taszkokat, ugye? Mindjárt bevágódok. Úristen, mi volt ez nagy árok? Egyébként ezzel a járművel ilyen mindenen át, hallok? Itt szarsz rá, figyelj! Ilyen bom. Várjál, kettes nifi. Aztán kettes nifit bekapcsolod már, mint a low fokozatot, meg a diffit szerintem nincs helye, ahol tényleg nem menne. Figyelj, lehet, hogy azt kell csinálni, hogy hátrafele kihúzatom, de ugye föl kéne venni még a küldét. Vagy pedig legalább mutassa, vagy valami csoda. Show. Fölveszem, oké. Okay. Hova kell vinni? Ilyenkor már mutassa?
Streets Beyond the Troopers. És ilyenkor... Show Task. Start Tracking X-el. Oké. Okay. Oh, csak oda kell vinni. Figyeld, akkor ezt kapásba. No, nem, nincs látható. Winch pont, hülye vagy? Hát ezt akarom nincs állni, nem szólok ezzel. Gyere barátod! Kiviszlek, megfogom a kezedet! Öcsém, ez jó, hallod? Ez olyan, mint egy ilyen kis fityegő, ilyen kis kabala ennek a gépnek az elején, nem? Ez tényleg olyan, mint egy ilyen kis kabala lenne. Van egy kabalánk. Egy ilyen kis, mi ez, Chevy? Egy Chevy pickup? Az. Van egy kabalánk, a lökár itt fityeg. Szerintem körülbelül Chevyt nem veszel a menet tulajdonságainkból. Azt a petyár, mekkora gép ez, apám? Ez nagyon adja. Van egy kabalánk. Imádom. Erre egy ilyen krént még fölcsapna az ember. Na, a kukoricát kitiprom. Igen, hát hátrafele... Már nem is eszik olyan sokat hátrafele, azt nézem. Ha a 6 liter teszik, pedig összkerék wifivel be vagyunk kapcsolva, ez szerintem előre erne egy ilyen kétszer ennyit. Úgyhogy lehet, hogy hátrafele érdemes húzingálni ezeket. Na. Jó, megtörtént 2 darab. És van ám itt még, azt néztem. Nem megyünk azért, jó? Igen. Itt van valahol, mindjárt? Jó, láttam. Ezeket bírom, ezeket ilyen mentéseket, mert igazából nem is annyira... Hogy lehet trekkelni, azt akartam kérdezni, már meg is van. Mi ez? Kriptonit... Vannak ilyen kriptonit dolgok itt is, úgy látva. Figyeljetek, ezzel én nem közlekedek úton, ne vicceljél. Ez ilyen izé... Ilyen... légvonalba megyünk, de tudok egy rövidebb utat, tudjátok. Bocsánat, majd izé... Biztosító kifizeti betétlapot, rárakom a kerítésre. Jó, hát ez egy sorba meg lehet csinálni. Lehet, hogy ez az a task egyébként, nem? Már nézzük meg, de hát igazából... nem tudom mi ez. Ez mi az, hogy restartolnom? Ja, akkor ez föl van véve. Milyen elnézés. Bocs! Jaj! Hoppá! Pálinka főzve elment borél. Vagy mi volt az ilyen füstölő? Ilyen smoker. Na, ez egy ugyanolyan, mint amit már kiszedtem. Mit akartok ti gyerekek tőlem? Hát állandóan ezeket... Ilyenek. Megjött az orosz vas. Megjött az orosz vas, nincsen itt appelláta. Ilyen küldetés. C. Fölvétel. Show tracking. Ez különben tök jó. Oké. És zárjuk be. És hova kell vinni? Azt is, hogy mindent a farmra, mi evitte a járműveket a farmra a víz, hogy mi történt itt. Gyere barátom! Te is átjössz, bejössz kabalának, jó? És akkor nem mondom, difizilár nélkül ebben a nagy mocsár vagy te huncutkodunk. Indulhatunk? Kapaszkodjál! Kapaszkodjál, barátocska! Hát lehet, hogy egy diffit kapcsolunk, hogy itt azért erőtessük nagyon meg magunkat. Az a baj egyébként, hogy ezek a kilőtt fákba ugye ebbe tök elakadhatnak. Figyelj, ezzel a géppel, ezzel nem kell finomkodni. Ez most szerintem tényleg ilyen istallába kategória volt. Jaj, nagyon élem ezt a gépet egyébként. Hallod? Hát ez meg se rúgok, komolyan mondom az ilyen. Ezzel végig lehet vinni az egész játékot, mi? Gondolom nem. De azért nagyon jó. És szakad az eső. Figyelj, most direkt belemegyek ilyen nagyobb sárba. Mondjuk a motorunk egy kicsit megsérült. Nem tudom, hogy magasabban szívó. Ilyen snooker vagy minek nevezeket lehet-e nem arra. Figyeljetek, a pálinka főzve humba, vigyétek az útba, bassza, mert jön a keeper. Betonkeverő is megy mindjárt levesbe, de a snookert azt el is vitték valahogy. Kifutott a izéből a... Kifutott a lakókocsiba a csávó szerintem. Na jó, menjünk. Figyelj, most nyomok neki egy rettenetest, mert már nem kell itt a... Csak el tudjuk húzni.
Van-e ilyen még? Van-e ilyen még? Ezeket élem, ezeket a küldetéseket nagyon. Mondjuk az a jó, én szerintem, hogyha ilyen egy helyen lévő küldetéseket csináljuk meg, nem? Az úgy tök jó lenne. Mennyi? Soha nagyon rengeteg XP kell egyébként? Rengeteg? Figyelj, nem van már menne utól, már kicsapta a kerítést. Csinál még egy lyukat rajta. A ruszkék nem szarnak urítanak itt a gyerekek. Jó, ez is megvan, azt a betyár. Na nézzük a térképet. Kezd üresedni. Ez mik ezek a gyerek? Ez mi? Ez mi? Na, várjál. Nem tudom, milyen küldetés kéne csinálni. A trélerek. Nézzük ezeket a... Itt egy stuck trailer. Mindjárt végig futok rajta, jó? Ezek az eszközök ugye, taskok. Ivan, szállandó, nem van, izé, ez a rock slide, ugye, földcsúszomlás, vagy ilyen, izé. Itt van egy ilyen hidas. Oda, minél közelebb akarom, tudod? Szóval mondjuk a stack trailereket bírom. Meteorológiai adatok. Ennek kéne ezt, nem? Ezt. És ez a The Place Beyond the Supplies. És ezt honnan tudom, hogy melyik küldetés? Nincsen valami... Honnan tudod? Task adók. Itt van. És be is van trackolva. Aha. Várjál már. Akkor mi? Oda kell fölmennem? Ennyi? Stop tracking. És ez mi a jel? Az, de scout-ot ír, hogy az kell. Megcsináljuk, 60 izéjel. Megcsináljuk mindig, figyeljetek, az kellene, hogy a közelben lévő küldetéseket csináljuk, és akkor megyünk tovább, nem? Szerintem ez kellene. Jó, akkor menjünk a garázsba. A mostani autóval is bemegyek a garázsba. Recovereljük, nem kerül pénzed, ugye? Nem hardba vagyunk. Hogy néz ez ki, öcsém? Na. Várjál. Át kell mennem global mapra. Ide. És be kell mennem ide. És föl kell vennem a Chevy-met, ugye a Scout kell hozzá, legalábbis azt írja. Oké. Okay. Ja, és akkor fel kellene vennem a Chevy-met. Csinálhatnám azt, hogy a nagyon durva rakományokat úgy csinálom, hogy a 8x8-os megy elől, utána meg megy ez, és akkor ezen meg rajban, és akkor így biztos arra célba érek, nem? Csak célba érek, nem? Értitek? Jó, hát igazából ezt is fölvehetném, nem? Vegyük fel ezt is, meg akkor vegyük fel a másikat is. Így, ugye? Oké. Okay. És akkor megint global map. Ide. Ugye... De miért ezt a küldetést trekkeli, amikor nem ez volt fölvéve? Ez nem nagyon vágom, hogy ez hogy van. Vagy azért, mert a másik mapon volt ilyen küldetés, és az van fölvéve, vagy hogy van? Hát, nem tudom. Csináljuk először a kicsibe lévő küldetéseket, azt utána haladunk, jó? Itt ugye, próbáljuk meg itt a Michiganbe, ezen a mapon megcsinálni az összeset, ami létezik, azt a betyáró isten. Mekkora gép ez. Na, akkor ezt meg le kéne rakni, ugye? Deploy, oké, és akkor menjünk ki. Oké. De én úgy emlékszem, hogy egyébként ezt megvettem ezt a kereket rá. Nem vettük már? Örület. Viszont most már jó magasról szív, minden szuper. Oda fel kellene mennem, ugye? Az a küldetés. Annyira ránézek, álljunk meg, hogy most a küldetés, amelyik föl van véve, azt mutatja valahogy, hogy melyik van fölvéve. Itt ez a pici pont. És itt írja, hogy Scout Recommended. Érdekes, még mindig írja. Jó, oké. Lehet, hogyha nem Scout-tal mennék fel,
akkor lehet, hogy nem, ér, nem, nem, nem lenne érvényes, ugye? Ezt jó gondolom? Remélem. Na, egyébként ez a shaving, ez már tök full. Ez már egy jó cucc. Baza, hogy megy, hallod? Egyébként ez a motor, ez nagyon beteg durva rajt. Hol van egy fölkanyarodás? Itt ugye, hol van a fölkanyarodás? Ja, nem vagyok képbe. Jó, és akkor oda föl kell mennem. De várj, az nem a Watch Tower környéke, vagy nem? Nem tudom, hogy meg mi az, hogy az haszló egység? Jó, előbb-utóbb valószínű meg fogja tanulni a Keeper, szóval csak jó lesz. Hány óra lehet egyébként? Fölvedezni scouttal kell, szerintem, azt érdemes. Nem tudom, bekapcsolni ezzel a villogót? Tök jó. Nehogy nem, az lekapcsolom, recsem. Jaj, de jó. Izék vagyunk ilyen. Meg azt kellene még csinálnom, hogy bepörgetni az időbe. Oké. Okay. Izék vagyunk, gyerekek, ilyen, mint a vadőrök, nem? Ez az jármű, ez tényleg arra emlékeztet, ilyen... Ilyen... Yellowstone Parkban, amikor így mennek ilyen... Nem is vadőrök, hanem ilyen parkőrök, tudod? Aztán figyelik, hogy nem-e... Nem-e a macilaci ellopja... az uzsonnás kosarakat. Yellowstone Park. Mekkora jó volt az a film, amikor volt az a... A szupervulkán kitört a Yellowstone Park alatt. Az Yellowstone Parknak mondják ezek az amerikai állók, vagy pedig Yellowstone-nak. Yellowstone vagy... Yellowstone? Ja, hát ez egyébként az a scout, ez, főleg ez a kerékkel. Ez ilyen epic. Epic jó. Jó, ilyen helyekre azért tényleg jobb. Mármint az a, jó, az a nagy 88-os biztos följönne, de azért itt a rettentő nagy súlya miatt itt azért szenvedős lenne vele. Küzdeni. Hova kell már felmennem? Á, gyerekek, mi ez? Mit kell csinálni? Talán elolvastál képer, vagy próbálnád legalább kisilabizálni, lehet, hogy jobban éreznénk magunkat. Durán vagy, Stover, jó vagy. Már megvolt. Itt azért meredeket. Kifizárd nélkül, gyereke, nem el, hogy ne menjem föl. Oppa. Tüzé van. Fönforgás. És egyébként minden jármű csak lóba tud diffizárat? Nem, van olyan, amelyik ugye ilyen always diffizáras. Azt meg ki sem tudod kapcsolni, de gondolom azok esznek mind a barom. Meg talán az irányíthatóság javására vagy, de ez viszont... Gyerekek, ráléptek a gázra, aztán ugrik. Figyelj. Élem. Jaj, jó, jó, oké, oké, oké. És mi? Oda menjek föl. Ha, majdnem elcsesztek. Lehet, hogy nyomok egy kettest, meg egy diffit. Itt szépen okosba föl tudjak menni. Na itt... Ha. Ez jó szor az a rész. Lehet, hogy egy jobb helyet kell volna találnom, de... Nem is hittem, hogy az annyira szor ez a rész. Ott van valami, hallod? Nem állj, cég! Innen kell körülnéznem? Jaj. Ott van a izai smoker, amit összetörtem, ezért küldtetek fel. Megcsinálta a képet, de jó. És várja, innen el kell vinnem oda. Nem, az van más küldetés. Ja, mert berandott egy más küldetést, oké. Okay. Jaj, de jó, megtörtént még egy küldetés, elegen haladás van. Meg figyeld, itt már nincs. Egyébként nem tudom kikapcsolni, hogy mutassa ezeket. Mert akkor így nem zavarna össze, bár aztán azért annyira nem zavar össze. Ez a King of the Hill, ez mi? Fogalmas is, egyébként oké, okay, hogy megjelöli, de fogalmas is, melyik taszkok vannak fölvéve. Fú. Trélereket kár, hogy nem tudod beugratni. Úgyhogy. Jó, hát figyelj, föl kéne venni, akkor mit kell vinni? Kellene vinni vasat, meg kellene vinni... Szerzi share parcot. Jó. Oké, okay, és itt mit tudok fölvenni? A vasat.
Ja, és igen, azt a rock slide-ot kellene megszüntetni. Jó, nincs semmi gond. Figyeljetek, ugrassunk be mindenképpen, mert onnan megyünk. Picit legyen egy hosszabb rész, nem? Olyan régen volt egyébként. Egyébként élem, nem, nagyon, ne higgyétek, hogy nem, csak... csak mindent is csinál egyszerre a Keeper. Hé, hey, hol van a izém? Ez most miért nem volt leragva? Ja, mert ugyanarra a helyre rakod, akkor ugye kicserél, értem. Értem. Jó, menjünk ki. Akkor... Itt mutatja, hogy itt föl is tudnék valamit venni. Hát tudok fölvenni valamit? Mindjárt képen, mert bele van keveredve. Ott tudnék fölvenni valamit, ugye? Ez mi? Mit tudok fölvenni? Na! Itt van az a Selvish Pareport. Oké? Okay. Van valami olyan trailer, amit el tudok húzni? Ez ilyen sima trailer. És azon agyal a Keeper. Service trailer. Ez engem nem érdekel. Hogy ezt, ilyen trailert, várjátok, itt megpróbálom. Arra vagyok kíváncsi, hogy ilyen trailert is rá tudok-e csatlakoztatni, mert akkor ugye nem kell nekem most fateport kocsi. Mennyi ma? Olyan lesser indul meg, hogy nagyobb motor kéne beleszerezni. Várjátok, nézzük már, mert a nagy motor, az hon... Vissza kell mennem a garázsba. Á, bocs! Meg akarom nézni, hogy a nagy motort honnan tudom ehhez megszerezni, mert... Vagy pedig ezt még fel kéne fejleszteni, és azokat a dolgokat meg kéne szerezni hozzá, amit tudok. Ez a legnagyobb motor? Dajmirba, Oroszországban lehet megszerezni. Ez mindenképp jobb mind a kettő, és mind a kettő Dajmirban van. Nézzük, mi van még. Jó, ez aktív. Ez Yukonban van. Tire szerintem egyébként. Ez egy baró jó tire. Ezek az ilyen tipikus bahagumik. Kiflok nem érdekel. Ezeket meg 19-es, 17-es szinten lehet. Viszont a frame addons, arra nem gondoltam, hogy ezt nem tudok. Jó, igen, nagyobb motort majd kellene beleraknom, de akkor adjuk, engedjük el, mert az egész Tajmirt végig kutatni érte. Ez lehet, hogy nem egy olyan nagy üzlet lenne. Oldani megrugattam, öcsém. Lehet, hogy nem annyira lenne jó. Megnézem, hogy ezt a Pout kocsit, ami ott van, azt fel tudom-e csatlakoztatni. Ha fel tudom csatlakoztatni, akkor ugye nyerőbe vagyunk, mert akkor nem tök mindegy, hogy milyen Pout kocsit húzok magam után. Koptatom itt a gumikat. Na, csatlakozom, ugye? Végig. Atatérre. Aha, akkor jó van. Akkor nincsen semmi gond. Ezt nem viszem el innen, mert még jó jöhet. Jó, oké. Még megnézek valamit, hogy hol tudok még valamiket fölvenni. Mert hogyha itt is tudnék... Az a baj, hogy ez... Aha, ezen van valami. Mi van azon? Ez a pont az van, mint ami kell nekem? Ez a service alkatrészek? Azon mondjuk van kapásból service alkatrészek, és nekem utána vas kell. És várja, hova kell leraknom? Akkor kell leraknom. Úgyhogy az jó, akkor nem kell elmennem arra, hanem fölveszem itt, azon van azon a traileren ilyen alkatrész, a vasat azt meg föl tudom venni itt rá még, és egy-egy kell mindenből. És erre pont rá fog férni. Keeper kitalálta végre, összerakta rendesen mi. Még ahogy nem elmentem a másik irányba. Akkor ez így működni fog. Összkerék diffi nélkül, pakold a sebességeket, barátom, pakold, mert nem érünk itt rá tökölni. Gyerekek, az meg. Nyomjuk egy kis belső rédetet flankon. Várjál, hogyha nyomok egy. Hát ezt a miszer fel a világításnak, úgy elma kapcsolom fel a lámpákat. Hehe. Hogy örül a milyen? Hehehe. Jó, gyerekek. Egyébként így 5 literre elmegyünk, hallod? És emlékszem rá, hogy körülbelül ilyennel mentem el a izével is.
Jó, mondjuk percenként, ugye ne felejtsük el, de a semmivel is kb. Ilyeneket mentünk, csak ugye ott az 1 perc ott sokkal nagyobb távot tesz meg, szóval azért nem ugyanaz. Jó, raktam neki egy... Kíváncsi lennék, hogy itt a karok, nem, a karokat nem látom, már kíváncsi lettem, hogy egy kapcsolóhoz... Hoppá, jó van, oké, sikerült. Hogy vált-e? Mármint, hogy tudok-e, valahol mutatja, hogy egy visszajelző, hogy összkerékben vagyok ittben, ugye, meglátom-e ezt. Na, akkor itt föl kellene vennünk azt a trélert, azt még egy vasot rá pettyintünk, azt minden oké lesz. Egyébként hány óra van már megint? Megőrülök ezen a mapon, hogy mindig este van. Nem, reggel 9. Ilyen idővel? El a reggel 9 itt? Hát öcsém, nincs valami, tényleg valami ízén akarok ilyen tengerparton szeretnék én veretni ezzel a játékkal. Tengerparton. Na, esetleg elkapják azok a pörgőkerekek itt a talajt? Megtörténik? Várjál már, mi van? Ez a, ennyi a világítás? Hát igen, igen, gyerekek. Na, hun van az a pótkocsi? Na, te. Milyen jó vagyok. Időre menő küldetéseket még egyelőre anyagolom. Van nekem elég bajom a nélkül is. Aha, és arra ugye a vasat föl tudom én pettyinteni? Nem, a vas az nem ilyen hosszú. A vasat nem fogom tudni fölrakni. Nem baj, arra kell menni mindenképp, ezt akkor legalább nem kellett azért eljönni. Úgyhogy mindenképpen jó, gyerekek, ez mindenképpen jó. Nem vagyunk beszarva. Kár, hogy nem lett több pautkocsit így egymás megé csapni, nem? Azt úgy érném. A fordulókörünk az mondjuk akkor, mint ide mekka. Na nem annyira, figyeld. Nem gondoltam volna, hogy... nem is. Nem gondoltam volna, hogy ilyen jó elforduló. Viszont tényleg akadály ez nem nagyon van neki. Ezt érdemes, én érzem, hogy ezt nagyon érdemes volt megvenni. Annak ellenére is ugye, hogy sajnos semmit nem tud vinni, se darut semmit. Mondjuk az lehet, hogy egy ilyen direkt nehezítés, hogy ne az legyen, hogy mikor lehetek ezzel a géppel így mindent is megcsinálsz. Gondolom később kell meg daru, meg mit tudom én, olyan felépítmények, amit ez nem tud. Például van ilyen, mit tudom én, ilyen földrengés detektor, meg ilyen hülyeségek, amiket ugye hiába, mert nem tudsz ezzel elvinni. Úgyhogy egy másik járvére leszel rákényszerülve, amelyikre ugye lehet ilyen felépítményeket rakni. De egyébként most tök nagyon élem ezt így. Sajnos ez valószínűleg, hogy a vasat nem fogja tudni elhasználni, mert az ilyen hosszú, ugye? Metal beams, az nem tudom, azt honnan tudom, hogy hány darab. Milyen hosszú kell neki, ezt jó lenne tudni, nem? Ez a vége egyébként. Nem tudom, várjál, megnézem, mennyibe megyünk, mert nem egyszerű. Nézzük, hányi megyünk. Nem, az egyébként nem hiszem, hogy 15-te kéne menni. Várjátok, próbáljuk egy hányot rakni neki. Ez nem tudom, hány is raktam. Raktam neki egy hosszút. Figyeld! És így még lassabb. Lecsegett a váltó. Nem jó váltottak. De, ja. Hát azért nem hiszem, hogy 10-el kéne mennünk. De hát oké, hiszek én neki. Meg ez a nagy füst, így vagy, érted? Dupla kipufogó? Új, akkor valami nagy B-motor lehet ebbe, apa. De van egy olyan sejtésem, hogy nem is B8, hanem lehet, hogy egy V12, ilyen tipikus ilyen Kirovec motor, vagy a Jams akárhányos motorja. A V12-es szerintem ebben benne héderezik. Azért ekkora motorház alatt van valami ám. Nem motorház, géptető, ne legyél buta képer. Géptetőnek nevezik normális esetben. Jó, hát az összkerék szerintem ide nem kell, hogy kell. Nehogy majd az aszfalton így rúgjunk mindre. Bízta van jégen. Egyébként ez beteg jó az a jármű. Örülök, hogy nincsenek ledagradával. Hát mondjuk akkor még nem volt balhé, ruszka balhé. Csak ugye képesek arra annyira... ugye ez a háború olyan befolyásoló tényező volt, így a degradálódtak az orosz dolgok hirtelen.
amik azért régebben elismertek voltak, azért ez a gép, ez szerencsére nem esett. Ó, oh, mi az? Nem is szól. Ja, ezért mutatja, ugye közelébe kerültünk, ahol gondolom a vasnak. Egyébként nyílen megyünk fölfele, ez a vége. Úgyhogy a sebességünk az... A sebesség az nem a legjobb. Lehet, hogy érdemes lenne végigkutatni azt az orosz mapot azért, hogy a nagy motort erre megkapjuk, mert megvadulom. Ezzel szerintem. Hát ez, amire ezzel így végig küzdjük magunkat. Ezzel a sebességgel, apa. Még egy ilyen highway-es motor is jó lenne, amelyik nem ilyen atom lassan küzd, megy. Komolyan mondom. Figyelj, mindjárt bekapja az izét. Etűnt. Várja ma... Mindig kellene tankolni, most ezt elfelejtettük, pont nézegettem ezt a tablet, de talán nem lesz belőle van. Azt a... Mi az? Kőcsúszamlás? Vagy valamit azt megpróbálja megcsinálni a keeper. Fölcsúszamlás. Ide is kell valami side-tree, vagy ott is van valami. Várja, nézzük rá itt. Aha. Ez ilyen task, ugye? Próbálom meg, vagy fölveszem, mert ugye hát így, a keeper így elhagyja el. Szóval hiába, hogy ide kell visszacsengetnem azért, hogy fölvegyem azt a küldetést. Show task. Fölvettük. Jó. Ezeket az autókat félre... Táblák? Jó, bazze! Na ezt... Ezt egyébként nem vágom, hogy néha... Jó, az úgy lett amortizálható, hogy azt a piszlicsári vékony kis botot, azt miért nem tudtuk kitörni. Ez mi? Ide kell biztos hozni, mi? Valamit. Amit küldetést felvettem. Ez a gép, ez egyébként egy brutál állat. Jézus Isten, mekkora lehet ez a valóságban, hallod? Ez így föl sem foghatjuk szerintem. Na, nem kell olyan messze vinni, szerintem egyébként nem fogom tudni lerakni, vagy fölvenni már. Mert azt hiszem, hogy a vas az ilyen ki dupla hosszú. Ha jól emlékszem, ugye? Jól emlékszik a képről? Nem tudom, gyerekek. Lehet, hogy nem. Lehet, hogy minden egy blokk hosszú. Lehet olyan, gyerekek? Na, mindjárt kiderül. Nem, ez két blokk hosszú lesz, és nem fogom tudni felrakni, miért van. De ezt mondjuk írhatnál, hogy két blokk hosszú vagy mi. Aha, nincs elég hely. Itt írja csak, hogy két blokk hosszú. Jó, akkor. Forgózsámolyos tudatás. Nem hiszem el, hogy működik. Hát nem is. Harangoznak gyerekek. Zárulhoz nem tud megsérülni? Ezt így kiviszi? Fogadjunk ezt már. Nem ismertem. A Vargány úr, de akkor... Ja, azt hittem Vargány úr. Az tábla... Vagy kifordítottuk a táblát, ide főrestjük. Beton... Izé, a beton golyóstól. Nem golyóstól. Golyóstól! Ja, hát ez nem... Ízei, nem leszel egy igen kapkodó idegbeteg ezzel a géppel. Na, talán ide érünk még valahol. Visszajövünk, aztán akkor megcsináljuk a... És az egy ilyen kőomlás, ez pont jó. Menjünk ma fölfelé a dombon. Akartam kerülni a sarat, de minek hallod? Ezzel így a tavon szerintem így átkelnék. Olyan kellene, ami ilyen nagyon magasan szív, aztán így belemenni tökig a vízbe, mi? Mert ugye lehet olyat, hogy ilyen tetőről szív, például a Chevynek is ugye olyan a Chevy pickupunknak is olyan a snookerje, vagy mi a szal, hogy ilyen a tető magasságában szív. Ennek lenne egy ilyen nagyon magas, aztán ilyen tenger alapjára vagy átmenni. A csávó az meg tud halni, tehát hogy annak nem számít, csak azra ilyen motor meg ne álljon, mi? Vesz egy nagy levegőt, azt Isten áldja. Itt is van egy task. Menjünk már, bazza, fölfele. Egyébként minden diffi összkerék nélkül közlekedek, ám nem mondom nektek. Megnézzük, mi van itt. Milyen jövőt és jó task.
Ja, ezt fölvették. Ja? Na, biztos ezek szerint. Érdekes dolgok. Mert restartod lényeg, akkor ezek szerint fölvettük. Na miért lehet restartolni? Mármint, hogy így nagyon belekeveredsz, vagy belebagolsz, hogy elveszik a rakomány, vagy akármi, akkor miért azért van a restart? Na gyerekek, itt akkor kipakolás van, ugye? Mi a? Ja, várjál! Hosszan nyomom, akkor Next Action írja. Cargo Management, oké. Okay. Jó voltunk. Unload. Oké. Okay. Az... Rúgnak előre kerekek, mi fasz történt, gyerekek? Jó, menjünk akkor hátra. Egyébként nagyon nem kérdez vissza az a gép, a poltkocsit úgy viszi, mint a kutya rongyot. Tényleg. Erre meg Sanyi meg megjelent. Oké. Okay. Próbálom átszedni a másik oldalra, kicsit meg van törve a leje. Ezt neki tettem. Szerintem ugye a hűtőrácsból kijönne a matizom. Dévon matizom konkrétan. Na, adjunk neki, fölvesszük azt, és akkor meg tudjuk csinálni, ez a küldetés megvan megint csak. Egyébként hányas izém vagyok? Márjátok, hogy hol van az a küldetés? Hányas van? F4 vagy F10 vagy F5 vagy... F4. Itt vagyok ugye. Hányas szinten vagyok? 4-es szinten vagyok. Micsiken 25%-ra megvan. Én járművem van. Hány járművet találtam. Watchtower unlocked. Tök jó. Taskok, truckok. Achievement-e. Igen. És annyi nekiáltásnél megvédődsz. Egyébként nem értem ez a high fokozat miért van, vagy az a highway fokozat, ha egyszer lassabb. Az valaki már magyarázza meg. Lassabb, mint az automata. Nem jövök rá. Ugye egyébként elmondom nektek, ez az egy bajom, hogy ilyen olyan lassú. Jó, de jó, kihúzni a járművet a tóból! Ezt fel kell vennem, gyerekek. De mire start? Már megint van egy. Hol van? Start trackinget, azt tudok nyomni. Oké. Okay. És mutat jöjjött, hogy... Hol kell keresnem. De ugye, hogyha nem... Attól még, hogy nem trackelem mondjuk ezt a... szállítást, ami ugye a kőomláshoz kell, attól még tudom csinálni, csak nincs trackelve. Szóval azt meg megjegyeztem. Szóval akkor azt csináljuk, hogy hozom a vasat, és most már betrekkeltem, hogy hol kell keresnem valami járművet. Mi ez volt a izé? Küldetés, ugye? A... Mi a neve? Mi a neve? Amikor a horgász, vagy az egy másik napon volt. Úristen. Ezeket kijegyzi meg? Én szerint. Oké. Okay. Cargo Management. Load. Mi a szar? Nem igen akarja loadolni. Nem loadolta fel? Jaj, nem... Vazza, én nem akarom ideérni felpakolni. Nem manual loading, he? Hülye vagy? Ne szórakozzá. Manual loadingbe gondolkodik ki csávó. Nem tudom, hogyan raktam volna főtán kézzel. Feszortam volna, felhigáltam volna. Ezt a táblát ki tudjuk csapni, most mi? Nem tudom, hogy nem valami... Ez nem, az... Jó. Táblát kicsapod, lámpát nem csapod. Jegyezd meg, képer. Mikor ezt törjük. Egyébként ezek a gumik, de Jézus Isten, ez a gép. De egyébként ilyen Z-re emlékeztet. Z-nek volt egy hasonlója. Mondjuk nem, az is benne van, amikor ez ilyen bután néző kétkörlámpás, tudjátok, csapott elejű, nem csőrös verzió, az volt olyan. Na gyerekek, akkor utána meg megnézzük azt, hogy mi van ott elakadva, hol. Nincs olyan messze szerintem az.
Jó az a gép, gyerekek, de lehet, hogy ez egy kicsit túl, egy kicsit túl van méretezve erre a munkára, nem? Jó, hogy ne. Ez az a tipikus eset, hogy ágyúval lövök a izére a madárra téma, vagy nem tudom, nyúlra ágyúval lövök téma, nem? Kicsit olyan erősnek érzem. Jó, de legalább arra kell menni, ugye? Visszafele ki tudjuk szabadítani, vagy meg tudjuk találni azt a járművet, amelyik itt be van itt rakódva a mádba, a sárba, vagyis ki kell szabadítani. Jó van, gyerekek, csapjuk neki. Ja, egy kicsit ilyen... olyan érzésem van, mintha nyúlra lőnék ágyúval ezzel a géppel, hogy hozom ezt a kis vasat. Ezt azért mással is megtudnám, nem? Igen, lerakodok, és akkor megnézzük, hogy mit mutat. A kérdőjele elvileg el fog tűnni a kőomlás is, ugye? Érdekes, hogy vasat kell ide hoznom, meg még ilyen szerszámokat, nem tudom. Kőomlást hogyan oldják meg azzal. De hát oké. Na. És akkor... nem. Hosszon. Oké. Nem, rosszat nyomtam. Hosszon C. Úgy. És akkor... jó. Hogy? Ó, megnyílott a útvonal, látod? És én azt a autót, ezt le is kéne csatlakoztatnom. Ez le fog gurulni, nem, ugye? Jó. Oké, okay, gyerekek. Nagyon jó. Küldött izét árvettük. Rewardot árvettük. Gyerekek, ma megcsináltunk vagy négy, eddig vagy négy küldetést, ugye? Négyet, mert ugye kiszabadítottunk három járművet, meg megcsináltam ezt a rockslide-ot. Itt meg kéne nézni, hogy hol van az, lehet, hogy ránézek a térképen. Aha, ott a jármű benne. Itt oda valahogy le kéne csullankodni. Én azt mondom, hogy lehet, hogy itt kéne lecsullankodni. De várj, az egy trailer. Aha, az egy trailer. Gyerekek, csinálok itt még mindent is. Féljetek, itt levágtat a keeper, mint a szar. Nem éne. Egyébként ez a jármű egyáltalán nem borulék meg, az a durva benne. Már itt olyan masszívan áll, nem... Az izé, mi volt, itt volt egy fa, baze. Ez tegnap még nem volt itt, mi történt? Kicsit nagyon visszatöröm magam. Ez itt víz? Hát ki nem szarja le, nem igaz? Gyerekek, hallod vízbe? Fölfele váltogat a gép. Ezen a helyen. Fölfele váltogat. Oda né. Negyedikbe föltette, hallod? Itt. Ne szórakozzál, bazze! És ugye mindig akkor föl lehet venni a küldetéseket ott is, ahol éppen ki kell húzni. De ugye... hűha. Kicsit elhamarkodott volt a keeper abban a szempontban, hogy... mert te dudáljunk, hogy lát, azt mondtátok, az jó. Ez jó, mert ezt fel is tudom akasztani. Hát ide, ezekhez a küldetéseket szerintem ez a gép, ez tökéletes. Mert azért nagy problémája itt nincsen ennek. És ide bejönnék egy ilyen freestyle-ral, vagy pedig a paystyle-ra, és szerintem nem biztos, hogy jó lenne. Na, ugye? Oké, okay. És akkor megy. Ez a küldetés megy. Az a lényeg, hogy akkor ott is fel tudok venni ezeket a küldetéseket, ahol éppen van ez az eszköz. Meg ott is, ahol éppen el kell vinni. Az így jó. Ennyi a földcsat legosztatom. Ránk esteledett közben. Too far! Anyára az. Ja, annyira nem jól sikerült találnom. Too far. De jó. Ez már nem too far. Nehogy azt mondta, hogy túlfa. Mi a öreg anyád valaga? Egyébként ilyenkor nem lehet ezt csinálni, hogy így... meghúzzunk egy kicsit? Dehogy nem. Na, hát akkor jó ez. Ó, ja, dehogy nem. Jó kis izé, sprintájosszis időkből való dolog. Viszont én nem szeretek üzébe menni. Fölött egy T és 13 óra lesz. Ahogy már mindjárt jó. Na, adjunk neki, gyerekek, vigyük el ezt az árut.
Hova kell, hova kell, de hova kell, olyan jó magasra, de oda, hogy az édes anyja valgával fogok feljutni. Hova kell? What? What? Hogy jutok föl? Várjál, hát akkor egyszerűbb lenne, hogyha itt felmennék, elmegyünk eddig, utána meg itt lecsurgunk az úton, nem? Kész. Ezt meg is vagyunk. Hát föl tudok menni, nézzük. Na hogy, ne vicceljél velem, bazze! Az itt mindenen is át fog menni. Oké, okay, jó, akkor ez már az ötödik küldetés, amit csinálok ma. Hát ez nem lesz rövid videó, viszont ez a gép, ez egy nagyon-nagyon nagyot ledrót. Hát ez így, ez ilyen tényleg ilyen. Minden vívő. Ez ilyen piros hetes. Piros hetes, gyerekek. Csak az a baj, hogy Kicsit lassú. Ebben egy nagyon motort kell szerveznünk nagyon gyorsan, mert egy kicsit problémás tud lenni. Meg arra van lenni kíváncsi, mi az az aktív futómű. Itt lehet állítani esetleg a magasságát, vagy valami ilyesmi, én ilyenre gondolnék. Egy aktív futóműnek valahogy úgy kéne működnie, nem? Jó, hát ezt így diffuzár összkerékbe szépen fölnászunk. Most őszintén egy ilyen alapabb géppel itt hogy az anyámban hozom ezt ki innen? Azért ez figyeld ma. Ez egy ilyen 20 fokos, 25 fokos lejtőn, amit szépen megyünk fel, mint az állat. Meg ráadásul ez egy ilyen 8 kerekű nagyobb trailer. Ez jó, jó volt erre jönni amúgy. Összkerék diffit berakott gyerekek, ez a mindenen is. Ez tényleg nem volt rossz ötlet. Na. Nyomunk egy 6-ost, ugye a diffit kikapcsoltuk. De viszont így gyorsabbak leszünk, hát ez sokkal nem be azért valamivel. Aztán már vártunk is végig itt az aszfaltos úton, táblát ezt nem hagyjuk, mert érintett... Ne, azért mondtam. Bánatos lettem volna, hogy marad. Oké. Okay. Sőt, egy összkereket is kikapcsolom, fölösleges. Már is 3-as fokozatban vagyunk. És már is 4-es fokozatban vagyunk. És mivel ugye a kő omlást eltüntettük, végig tudunk itt menni, különben nem tudnánk. Egyébként nem lett egy olyan nagyon szép az út, gyerekek. Ez ilyen magyar KPM, nem? És így sikerült. Ja, jó. Hát ezzel mindent is elő. Ez a gép szerintem ez egy nagyon nyerő ötlet volt ezt elhozni. Ez volt a kő omlás, amit eltüntettük? Nem. Igen, de. Ez volt. Ez volt. És olyan... Ez volt, ja. Ez a vége, gyerekek, ez a vége. Itt merre kell menni jobbra? Mint a jobbra. Jó fele jövök, ugye? Mondd, hogy jó fele jövök, az a baj. Se egy rohadt minimap. Semmi. Figyeld meg, hogy nem jó fele jövök, komolyan mondom. Ó, hogy az nem vágta meg a villám, hogy nem jó fele jössz. De tényleg egy minimapot miért nem tudtak belerakni ebbe a játékba, vagy valami? Próbálunk egy íveset itt letóri ezzel a csodagéppe. Na, erre kíváncsi leszek, ez az egyikben meg lesz-e. És szerintem nem valószínű. Semmi gond, visszatolatok. Helyezi el a pótkocsit? Kicsit nagy a túlnyúlás ennek a gépnek, de hely, milyen szépen lefordult, jó van. Jó van, hát ez sikerült elcsesznem. Ugye másik irányba. Na, menjünk már gyorsabban! Menjünk ma! Oh. Egyébként ez őrítő ennél a gépnek. Tényleg lehet, hogy írjátok meg, mit szeretnétek. Én megmondom őszintén, nagyon szívesen feloldanám. Megszerezném neki a nagyobb motort legalább, mert ez egy elég vadító dolog. Gyerekek, jó fele megyek már megint? Jó, oké, most jó fele. Lehet, hogy egy nagyobb motort ennek azért observálnék. Mert jó ez a gép, azért csak ez a lagymatok tempó. 15-tel megyünk. A szó szerint 4-ben ugye 15-tel megy, az meg valahogy
Várja, mi? Akkor eltűnt itt is a kőomlás, meg ott is a kőomlás, azért, mert itt megcsináltam a kőomlást, mert ott is volt ilyen leomlott rész, vagy az alapban olyan volt? Ja, akkor az nem az én kőom, ez az én kőomlásomnak a fel... Jaj, de Istenem, de belekeveredtem. Ez másik kőomlás volt. Na, mindjárt odaérünk. Négybe megyünk, gyerekek, figyelj-e! Figyelj a sebességünket. Ötte bentük, bazeg. Na, most lefelé, figyeld, lefelé. Lefelé, maximuma. Megyünk 10-zel, 12-vel. 10 gyerekek, 10. Na, kiraknám izébe, üresbe szerintem. Jobban gurulnánk, de nem. De egyébként, ja, ez egy nagyon visszaveti az örömömet. A hitemet ebbe a gépbe. Jó, akkor mennyi? 5 darab küldetés sikerült megcsinálni ebbe a részbe. Az nem volt rossz. Igen. Ott is föl lehetne venni, hogy erre viszont nem oda kell vinni, hanem ide kell vinni, és az el is fog tűrni elvileg. Igen. Jó, 5-ös szintűek lettünk. Egyébként én mutathatnám, hogy miket unlockoltam föl, nem? És így kilistáztatnám, hogy érdemes-e ugye keresgélni a garázsba belőle. Na gyerekek, ez kajak. Imádom ezt a gépet. Rohadt jó. Ez ilyen extrém. Eljöttem, ezek a kukákat így rendbe akarom rakni. Eljött a kukás. Ez úgy hallott. Megjött a kukás meg a kerítés szerelő. Valami beszorult alá. Á, nagyon jó. Imádom ezt a gépet, gyerekek. Na jó van, srácok, szerintem akkor elbúcsúzom. Hát ez szerintem egy egész jó, egész produktív rész volt. Várjatok, megjött a ideje, megjött a csónak szerelő. Várjál. 5-ös. Hú. De köcsög vagyok. Kiprom itt a dolgokat. Basz. Ne. Jézus Isten, hallod? Ez egy állat az egész. Ez egy állat az egész. Ezt imádom, ezt a gépet. Ez ilyen izére emlékeztet, ilyen mazra emlékeztet. Nagyon jó. Na gyerekek, tényleg, elbúcsúzom. Köszönöm, ne haragudjatok, nem bírom abba annyi. Imádom, de sziasztok!